Köszönöm szépen. Alapvetően azzal a szándékkal engedtem át Lélnek az előadást, hogy gyorsan végez, hiszen ő is megy, és én is megyek egy rendezvényre, de hát ezen már túl vagyunk. És alapvetően, bár polgármester asszony megköszönte ezt a rendezvényt itt Kecskeméten, de azt gondolom, hogy mi itt egymás között kecskeméti sportvezetők nagy-nagy szívvel vetettük bele magunkat ebbe az előadásba, és nagyon örülünk, és hogy már itt a rókaűzőkre is meghívást kaptunk, és ígérem, hogy ki fogjuk használni, ezt mindenki hallotta, lehet jegyzőkönyvbe venni. De hogyha menjünk is tovább, alapvetően egy felsőoktatási intézmény ugye mindig egy nagyon-nagyon érdekes terület, hiszen rektor úr is az öregedés témájáról beszélt, ami adott esetben elképzelhetetlen lett volna néhány évvel ezelőtt, hogy korbarát egyetemi rendszerről beszéljünk, és ettől függetlenül akár alumni közösségként, akár öregedés segítő alkalmazásokon keresztül nagyon sok minden megjelent a felsőoktatásban. Ha Kecskemétről gondolkodnak itt, akkor alapvetően az elmúlt 10 évben Kecskeméti főiskola volt, még egy ilyen görög vonulatunk is, Pallas Athéni Egyetem is voltunk, aztán Neumann János Egyetemként folytattuk. Tehát alapvetően én azt gondolom, és meg volt ugye még egy modellváltásunk is, tehát alapvetően ebből egy is elég lett volna erre a 10 évre, és nem azért probléma, hogy alapvetően változik és fejlődik az intézmény, hanem ezek a változások, ezek mindig valamilyen szinten visszalökték a nullára adott esetben a sportnak a kérdéskörét. Hiszen egy intézményi átalakulás az mindig értelemszerűen egy rendszerátállással, egy új gondolkodásmóddal, és mindig a sport az, ami a végére kerül. És azt gondolom, hogy modellváltó intézményként nagyon-nagyon jó pozícióba került ma Magyarországon a felsőoktatási sport. És nem csak arról beszélek, hogy adott esetben milyen lehetőségek vannak, hanem adott esetben, ha végig gondoljuk az egészet, akkor a mindennapos testnevelést, amelyek elmondtuk majd a problémáit, megjelenik értelemszerűen egy olyan közeg, egy közösség, aki valamilyen szinten találkozott a szabadidősporttal, a sporttal magában az oktatási rendszer alatt. Mi úgy szoktuk fogalmazni, hogy a felsőoktatás az utolsó olyan ingyenesen kipróbálható, vagy az utolsó állomása a magyar közoktatásnak, ahol még a hallgatók, diákok ingyen és bérmentve kipróbálhatnak valami újat. Amivel mi találkozunk, az az, hogy nagyon-nagyon be vannak szűkülve azok a lehetőségeink, amik adott esetben lehet, hogy csak egy szóhasználaton múlnak. Beszélt itt rektor úr is arról, hogy kötelező testnevelés a felsőoktatási intézményben. És aki a közoktatásból úgy jön, hogy utálta a mindennapos testnevelést, az azzal a felcsapással, hogy na, itt is kell valamit csinálnunk. Ezen mi nem tudtunk változtatni, rajta vagyunk az ügyön, de ettől függetlenül milyen kis apró dolgokon múlik az. És megint egy apró dolog, ugye, hogy adott esetben hol húzzuk meg a határt a szabadidősport és a versenysport között. Hiszen maradjunk annyiban, hogy adott esetben az a hallgató például, akit Kecskeméten egy OB2-es vízilabda csapatnak a tagja, én azt gondolom, hogy azzal a heti 2-3 edzéssel és a 3 hetente mérkőzés az még nem jelenthet versenysportot. Ő adott esetben a hallgatói idejéből egy duális modellben értelemszerűen sportol, és próbálja magát aktívan tartani. És azt gondolom, hogy ez nagyon-nagyon határmesdje. Vannak ezek között olyan sportolók, akik értelemszerűen ezt egy lépcsőfoknak tekintik, de nagyon örülök, hogy ennél a pontnál, hogy mindenki nagyon rám figyelt, hogy hol van meghúzva a versenysport és a szabadidősportnak, hiszen ebben a teremben, hogyha most körbe mennénk, mindenki máshogy határozna meg ezt a kérdéskört. És ezért jó, és ezért nehéz az a terület. Összességében, hogy a Neumann János Egyetemnél úgy tekintünk el az egész dologra, hogy ez egy lehetőség. És nem nekünk, egyetemnek, hogy vannak hallgatóink, hanem a diákoknak egy lehetőség, hogy adott esetben éljenek olyan dologgal. Általános testnevelésnek hívjuk, vannak szabadon választható kurzusaink, viszont azt, amit kínálunk, azt nagyon-nagyon megnyitottuk. Ejtőernyőzés, jóga, szalsza, bacsata, sárkányhajózás, mind-mind olyan pont, ami értelemszerűen ebbe a terembe azt gondolom, hogy mindenkinek a szabadidősport fogalmába azt gondolom, hogy belefér. És ezeket most már a hallgatók teljesíthetik nálunk kötelező testnevelés kiváltására is. Ha megnézek, és mindezt a saját tapasztalatunk alapján, ha megnézek egy szalsza órát, a hallgató az jóval izzadtabban jön ki adott esetben, mint egy röplabda óráról, ahol próbál a sarokban elhelyezkedni, és adott esetben megúszni az órát. Tehát ez mind-mind olyan dolog, ami adott esetben szemléletváltást igényel tőlünk is, hogy adott esetben van egy keretrendszerünk, de azt, hogy mivel töltjük meg, az teljesen más. A mai világban azt látjuk, hogy a hallgatók azok
imádnak extrém dolgokat, különböző dolgokat kipróbálni, illetve az is nagyon fontos, hogy ami jelenleg van, azt is valahogy becsomagoljuk. Hány előadás hangzott arról, hogy hogyan tudjuk még színesebben eladni azt, ami mi tudjuk, hogy jó, de ettől függetlenül a keresőmotorban nem jut oda a hallgatóhoz. Mi a lehetőségeket, hiába mondjuk azt, hogy milyen digitális csatornák vannak, hogy hogyan tudjuk, hogy milyen keresőszavakkal. Sajnos azt kell mondani 2026-ban, hogy az a legjobb program, amit a hallgató a hallgatónak mond, és személyesen. És azt mondja, hogy gyere, mert ez jó. Csak ehhez el kell jutni. El kell jutni arra a pontra, hogy hogyan tudjuk ezt kitalálni. Mi 8 év alatt nagyon-nagyon hosszú utat bejártunk ahhoz képest. Odaértem 2018-ban friss, fiatalos lendülettel, na én most megváltoztatom az egész egyetemet. Itt 30-40% azonnal változni fog a sportolásba, és rá kellett jönnöm, hogy attól, hogy én tudom, hogy valami jó, és hiszek benne, az csak annyira jó, hogy alapvetően az évvégi beszámolóba be tudom írni, hogy mit próbáltam meg. Középiskola. Bejön a hallgató az egyetemre, találkozik általános testnevelés. Mit mond? Vagy azt mondja, hogy jaj, de szuper, megnézi a kínálatot, még jobb, de mérjük a hallgatókat. 63%-a a Neumann János Egyetemre jövő hallgatóknak, aki középiskolából jön, a 63%-a a hallgatónak azt mondja, hogy utálta a középiskolában a testnevelést. 63%. 5200 hallgatónk van. És ebből nagyon-nagyon nehéz nekem azt mondani, hogy bármilyen százalékos arányba el tudom téríteni a hallgatókat. 63%. Jön a versenysportoló, aki 17% az egyetemünkön, és a kettő között van az, aki még valamilyen szinten megszólítható. És ilyenkor kellnek a színes programok. Ilyenkor kell azt mondani, hogy hallgatói önkormányzatot bevonni. 2018-ban életemben nem gondoltam volna, hogy a Neumann János Egyetemen, Kecskeméten a box és földharc házi bajnokság lesz a legnagyobb létszámú hallgatói eseményünk. De ettől függetlenül olyan eseményeket tudtunk mellé behúzni, ami már a súlyemelés, az erőemelés. Rendben van, hogy megjelenik a darts, a csocsó, a sörpong, de ettől függetlenül egy felsőoktatási intézménynek tehát meg kell találni azt, hogy meg tudja szólítani a hallgatókat. Mert az, hogy kiküldök egy e-mailt nekik a Neptunba 5200 hallgatónak. Megint egy adat. 5200 levelet kiküldünk a hallgatóknak sportolási szokásokról. Nagyon egyszerű a mai világban, lehet nézni a kattintásokat. Hírlevél kimegy a hallgatóknak. Szerintetek hány hallgató nyitotta meg ebből az 5200 hallgatóból a saját e-mail címére kapott egyetemi üzenetet? 10%? 20%, nagyon jó. 37 hallgató. 37 hallgató nyitotta meg az 5200 hallgatóból, amikor a sportközpontnak a fél évre szóló hallgatói információ, hallgatói programokról volt szó. Csatorna zajos, hogyan tudunk elérni. És egyébként mi lehetőségként kínáljuk mindezeket a hallgatóknak, és ami benne rejlik. Diagram kell mindig egy előadásba, alapvetően lehet, hogy kicsit régebbi a kutatás, de nagyon jól látszódik, hogy a 2020-21-es tanévben hogyan, ugye ez ugye arról szól, hogy a felvételt nyert hallgatók, és ebben még nincsen benne az, aki nem akar a felsőoktatásba menni. Ez csak az, akiből egyáltalán választhat. Ma a felsőoktatásban, egy 20 évvel ezelőtt adathoz képest, nagyjából, 30 évvel ezelőtt, annyi doktorandusz van most Magyarországon a rendszerben, mint 30 évvel ezelőtt a felsőoktatásban hallgató. Nagyon-nagyon átrendeződött az egész felsőoktatás. Azáltal, hogy igazából kitolódott ez az egész, így azt gondolom, hogy lehetőségből nekünk előnyt kell kovácsolni. És amit elmondtam az elején, hogy adott esetben a felsőoktatási intézmény az utolsó olyan állomás, ahol adott esetben még kipróbálnak a hallgatók valamit. És mi erre építettük fel a stratégiánkat, és ebben próbálunk valami újat nyújtani. Az, hogy 17% versenysportoló, vagy hogy hogyan tudunk regionálisan még több versenysportolót megszólítani, vagy az egyetemre csábítani, úgymond, az egy lehetőség, de ettől függetlenül maga az a másik 83%, na azt megmozgatni, az a hatalmas dolog. Maga a régió, alapvetően rektor úr is elmondta, nagyjából egy 80 km-es kör, amiben láthatóan az Neumann János Egyetem térségileg erős. Itt nagyjából egyébként
Itt ugye, hogyha hátra nézek, ugye ez egy Kecskemét város által készített 2008-as koncepcióból. Ez nagyjából Kecskemét városának az agglomerációja, területi határaihoz mért határai, itt értelemszerűen a délpesti régiótól 4 vagy 3 megyei jogú város, tehát viszonylag egy nagy terület az, ami nagyon erősen a Neumayer sejtemnek a beiskolázási területe. És hát hol tartunk most? Én nagyon szeretem ezt a képet, mert alapvetően beszédes azzal kapcsolatban, hogy hol tartunk most. Mit látunk a képen? Látunk egy hallgatót, szemellenzőben, és jön felé egy csörgőlabda. Na, nagyjából így tekintünk mi most magunkra a sport vonatkozásában, hogy még csuk van a szemünk, de már halljuk, hogy valami jön. Hiszen azok az arányok, amivel meg tudunk szólítani a hallgatókat, az látjuk, hogy valami jó irányba visz. Látjuk azt, hogy adott esetben szabadidősport vonatkozásában és szabadidő és versenysport vonatkozásában megtaláltunk egy olyan szegmest, ahol nem feltétlen sértünk senkit. Kecskeméten, nagyon, ahogy itt polgármester is elmondta, nagyon-nagyon komoly, kiépült sportegyesületi múlt van. Itt nem lehetett azt megcsinálni, mint adott esetben Pécsen vagy Debrecenben, ahol jelen pillanatban már ugye 27 szakosztállyal működő deacunk van, vagy Pécsen, ahol nagyon-nagyon komoly múlt van, vagy Győrben. Itt értelemszerűen a sportegyesületekkel együttműködve kellett egy olyan szegmens találnunk, ahol megtaláljuk a partneri hangot. És nem azt érzi, hogy ő ettől rosszabb lesz. És maga az, hogy hol tartunk most. Az maga, hogy a sport egy olyan intézményen, ahol mindig visszalökték a sportot a startmező elejére, ott nagyon-nagyon nehéz volt elérni azt, hogy az intézményfejlesztési tervben, szenátusi határozatok formájában, költségvetés formájában, mindenhol úgymond a sport az megjelenjen az egyetemnek a működésében. És ne az legyen, hogy oké, rendben, ez az első pont, amit lehúzunk adott esetben. Alkottunk egy stratégiát, amit persze versenysport és szabadidősport vonatkozásában eléggé hangsúlyos a szabadidősportra helyeztünk ki. Ebben értelemszerűen nagyon nagy segítségünk volt, hogyha lehet így fogalmazni, a Covid időszak, amikor nagyon-nagyon el tudtunk indulni, és meg tudtunk szólítani olyan embereket, akik addig nem voltak nyitottak az egyetemi programokra. Hiszen megnyílt egy olyan lehetőség, amivel adott esetben túrákat, online kihívásokat, hallgatói, dolgozói, ösztönző programokat tudtunk elindítani, és ez nekünk összességében nekünk nagyon-nagyon jól jött. Nagyon sokan azt mondják, hogy milyen károkat okozott. Nekünk sportéletfejlesztés szempontjából jól jöttünk ki belőle. És amit már itt említettem, tehát mi is próbáltuk becsomagolni azokat a dolgokat, ami egyébként teljesen egyértelmű. Addig, ameddig kék túrákat meghirdettünk, addig jelentkezett rá 20 ember. Elneveztük Neumann Kékennek, jelentkeztek rá 200-an. A csomagolás. Nagyon sok múlik a csomagoláson. Jelen pillanatban 22 sportegyesülettel vagyunk együttműködésben a régióban, és maga a felépítés az értelemszerűen, mint felsőoktatási intézet, nagyon fontos a beiskolázás. Hogy adott esetben ezekben a sportegyesületekben tanuló, sportoló diákok hol folytatják a felsőoktatási tanulmányaikat. Hiszen a felsőoktatásban is egy verseny zajlik értelemszerűen a hallgatókért. De itt azért megjelennek olyan sportegyesületek is, akik a szabadidősportban aktívak, és ezáltal tudjuk mi a kínálatunkat még színesíteni. Sárkányhajó, ejtőernyőzés alapjai. Tehát, hogy mind-mind olyan dolog, ami alapvetően nagyon-nagyon messze áll úgymond a felsőoktatási intézménytől, de ettől függetlenül partnerként gondolkozva megnyitottunk egy olyan lehetőséget, ami megint csak egy lehetőség. Itt pont azt beszéltük a mai napon, hogy adott esetben egy sportegyesület, nem tudom azt mondani, hogy ebbe az irányba kell menni. Kötünk egy megállapodást egymással. Abban nagyon sok minden le van írva, kinek mi a célja, mit rendel mi alá, de ettől függetlenül tartalommal csak akkor lehet megtölteni, hogyha adott esetben mindenki ugyanúgy gondolkozik, hogy ez egy pozitív számára, egy pozitív dolog, és talál benne valami pozitív attitűdöt. És hát eljutottunk oda, hogy adott esetben intézményi felhívás részére, ugye itt hallottam, hogy Debrecenből is valaki van, megjelentek olyan jó gyakorlatok a magyar felsőoktatásban, amit korábban nem is gondoltunk volna, hogy egészséges kampuszokról beszélünk, és arról, hogy a Debrecen Egyetem például első nekifutása bronzminősítést szerzett egy
Platinum minősítést szerzett, elnézést, a BGS szerzett bronz minősítést ugye az idejében, platinum minősítést, a legmagasabb minősítést szerezte első nekifutásra. És hogyha megnézzük, ezek nem csak olyan dolgok, hogy sport van benne, hanem adott esetben teljes mértékben, ugye, hogy a Magyar Rektori Konferencián Révész Máriusz is mondta, elindult egy well-being folyamat igazából a magyar felsőoktatásban is. És ezek olyan dolgok, ami, hogyha megnézzük, a betegség megelőzéstől, a sporton keresztül nagyon-nagyon sok területet. A Healthy Campus programnak 7 alappillére van, 107 szempontrendszere, és értelemszerűen a kampusz minőségétől, az étkezéstől kezdve mindent átölel. És azt megélni itt a Neumann Egyetem, ahol mindig a startmezőről lett visszalökve a sport, hogy intézmény fenntartói kérésre mondják azt, hogy alakuljon egy munkacsoport, és kezdjük el kidolgozni a Neumann Egyetemnek a Healthy Campus programját, azt gondolom, hogy egy 8 éves távlatban ez egy nagyon szép ív. És az, hogy nem voltunk a rókaüző versenyen, az értelemszerűen azt gondolom, hogy egy nagyon-nagyon fontos szempont, de egy kisiklás, így van. Összességében nagyon sokat tudnék beszélni, de talán a Lilihez föltett erdészettel kapcsolatban kérdéseket be tudtam valamilyen hozni. Én nagyon szépen köszönöm a figyelmet, és azt, hogy Kecskeméten kerül megrendezésre ez a konferencia. Ádám, nagyon jó volt.